Mészáros László vagyok, az igazi Mészáros László. Április végén Mészáros Lőrinc lemondott a felcsúti polgármesteri pozíciójáról, és legnagyobb meglepetésemre engem kért föl, hogy vállaljam el felcsút polgármesteri pozícióját. Meghatódtam a megtiszteltetéstől és a megerőlegezett bizalomtól, úgy érzem, fel tudok nőni a feladathoz. A választóink kérésére ide költöztem felcsútra. Tulajdonképpen én vagyok az első felcsúti hajléktalan. Most pedig megkezdem a kampányomat. És ha hajléktalan vagy, akkor miben fogsz élni? Megpróbálom a felcsútiak jó indulatára alapozni a megélhetésemet. Köszönöm, elsimogatom. Kampányon a párterültat, nem tudom. Pillanatra még megtartsam fel. Ne tartsál föl, azt szedd le onnan, légy szíves. Ide jött a sörözőnek a tulajdonosa, a bezárt sörőző tulajdonosa, és megkért, hogy szedjük le a plakátot, mert ez egy magánterületen van. Egyébként úgy köszöntött, hogy én vagyok az igazi Mészáros László. Ennek nagyon örülök, tulajdonképpen megdobbant a szívem, hogy felismernek, még ha nem is szimpatizálnak velem. Ja, mert te vállalat a kérdésen egy ilyen támogatják a polgármesteri kampányomat? Majd mindjárt, jó? Csatlakozzanak a polgármesteri kampányomra. Persze, hogy ne. Kocsmárosné Aranyvirág megkért minket, hogy mivel ez magánterület, ne kampányoljunk. Minden esetre bent megtaláltuk a hamis Mészáros Lászlónak a szórólapját. Ó, nagyon szépen köszönjük. Nagyon köszönjük. Még hogy a polgármesteri választáson nincsen kampánypénz. Itt van az igazi kampánypénz. Önök a kutyapár? Jaj, nehogy már. Ne. Ezt vedd föl, légy. El vagyok ángulva. A legnagyvonalúbb felcsúti, akivel eddig találkoztunk. Jó estét! Én vagyok az igazi Mészáros László, és a választási kampányomra gyűjtök adományokat. Kérem, támogassa a kampányomat. Én támogassam a választási kampányát. Hát ha nincs pénze, menjen dolgozni, mint minden rendes magyar ember. Ne kéregessen, menjen dolgozni. Adjon az embereknek, aztán kérjen. Dolgozni? Igen, dolgozni. Dolgozni? Dolgozni. Munka. Holnap elkezdek munkát keresni. Mészáros, Mészáros László, szeretném a községházba látni a pofán. Mészáros, Mészáros László, hozd el nekünk felcsútra a két farkú csodát.